Arra gondoltam, hogy süssünk kalácsot. Tudtok kalácsot sütni? Igen. Tényleg? Te tudsz, Zsófi, mert? Hát szoktam a nagymamámmal mindenfélét csinálni. Én nem sütöttem kalácsot. Na most figyeljetek, akkor szerintem kezdjük el. Ha van-e valami ötletetek, hogy kell elkezdeni? Liszt az biztos kell hozzá. Na, akkor Zsófi létszer szólt ebbe bele. Ezt ismeritek, hogy ez micsoda? Élesztő. És az mire való? Arra, hogy összetapassza a lisztet, meg a tésztát. Miért hívják élesztőnek? Azért, mert olyan, mint a feléledne. De jót mondtál. Mondd még egyszer, olyan, mintha... Olyan, mintha a tészta feléledne. Igen, mint olyan életet kapna, és akkor ez elkezd dagadni, és egyre nagyobb lesz. Mert ezt morzsoljátok bele, mert ezt én úgy tudom, hogy... Belemorzsoltam. Pontosan előtte. Szétborzoltam. És utána pedig... Megesszük, ezt mi is életre kelljük. Lehet, hogy ez egy varázskalács lesz. Koncentráljunk, hogy oda a minden részét, igen. Hop. Jó, megtörtem. Egy résen kiszaladt. Megcsinálhatom? Persze. Tessék! Az egyik helyes... Hát egyelőre szerintem a kanállal próbáld meg, hogy összekevergetni, meg azért úgy rakjuk bele, ami még benne volt. De el tudnátok képzelni, hogy mondjuk egy macska karácsonyon milyen lehet? Hát, egy jó kis macskának, ami házban lakik, annak jó karácsonya lehet, hogy kap még egy gyakörlet is, vagy valami tálat, vagy valami. De ami kint van hidegben, annak nem igen van karácsonya. Hát jó karácsonya biztos. Hát igen. Karácsonykor csak karácsonya van, de én szoktam róla tenni, hogy jó karácsonyuk legyen, kiszólok mindig egy kis szalonnahelyet. Meg egy kis szalonnát az ablak alá, mert van egy csomó kóbor cica odafelé a lakónk. És a helyesek, nézd meg, ott a mazsolákot ülnek benne. Na, elképzeltétek, hogy mit fogunk belőle készíteni? Hogy fog ez kinézni, amikor meg kell? Én tudom. Na, hogy? Teljesen Na, mekkora lesz? lesz. Na, állj, vedd el a kezed onnan. Vedd el a kezed, nézd ide, most mekkora. És szerintetek mekkora lesz, hogyha hoppá? Nagy, ekkora. Igen, így kipúposodik. Megkelt a karácsonyi kalács. Na, látod, hogy milyen nagy lett? Lehet ebből fonott karácsot, lehet ebből madarat készíteni, házat, bármiféle formát. Az a lényeg, hogy olyan karácsonyos legyen, jó? És én arra gondoltam, hogy inkább egy kicsit nyújtsátok ki a ne túl vékonyra, és akkor mindenkinek vágunk egy kis darabot, és abból készít magának. Mi van az én kezemben? A szaloncukor. Na, szaloncukor? Jó, nézzétek meg. Igen. De a külseje szaloncukor. Na, most kezdődik az attrakció. Majd a Barnuskának megmondjuk, hogy kóstolja meg ezt a finom. Igen, mert mitől szaloncukor a szaloncukor? Miért gondoltátok, hogy szaloncukor? Azért, mert Olyan szalagja volt. a külseje úgy néz ki, és olyan formája Igen, volt. úgy volt becsomagolva, ugye? Igen. Na jó, de most mi is csinálunk szaloncukrot, és nem ilyen becsapós szaloncukrot, hanem igazit, mert tudunk szaloncukrot csinálni, képzeljétek el. Várjatok, várjál, mert salfakanál leszem. Fókusz lesz eléke. Lehet keverni? Szóval az a szaloncukor, azt is így kézzel? Én gondoltuk, úgy készítik, vagy így Nem. szépen Nem, összekeverik? gyártják. Géppel. Lehet keverni. Várjál, még kell hozzá valami, amitől ez az egész dolog összeáll. Öntünk bele egy kicsit. Kicsit. Csak éppen hogy. Hopp. Na jó. Keverjük. Úgy. Az lenne a feladatotok, hogy fölvágjátok ezt a fehér papírt, hogy ott nagyjából vágják, hát ne így.
Végül is jó. Ennek a szélét kell majd Ez jó, bevagdosni. nem? És Jó? akkor rátesszük Már. Ezt is? Na, hogy álltok, fiúk? Már lehet itt csomagolni? Még nem. Arra gondoltam, hogy mindegyikőtök csináljon egy ilyen kis henger belőle, és abból fogjuk majd elvagdosni a szaloncukrot. Hallottam olyanról, hogy más országban nem így ünneplik a karácsonyt, hogy akkor a család olyan csöndesen megünnepli, hanem az olyan szerű ünnep náluk, mint a szilveszter, olyan vidám, olyan ugrabugráló. Szerintem az nem jó. Neked ez jobban tetszik? Igen, szerintem jobb, hogy csend van. Terítsétek ki ezt a terítőt, mert azt találtam ki, képzeljétek el, hogy gyönyörű karácsonyi asztalt terítünk, de nincs asztalterítőnk. Olyan igazi karácsonyos. Ezért már előre készítettem ilyen krumpli nyomdát, és arra gondoltam, hogy kidíszíthetnénk. Milyen lett? Úgy, hogy igazi kalács formája van? Gyönyörű. Az igen, azt megismertem, az a Bianca autója, óvatosan mindenkihez oda fogom rakni, és mindenki megkeresheti a saját kalácsát, amit ő készített. Na, megtaláltátok? Az egy házikó, menj, várjál, mindjárt majd oda rakunk kardikkal. Melyiket csinál? Milyen a szaloncukor? Sokkal finomabb, mint a bolt. Mi már most elkezdtünk örülni a karácsonynak. Kalácsot sütöttünk, ellenállhatatlanul finom szaloncukrot csináltunk, és ünnepi terítőt is nyomdáztunk. Mindeközben nagyon jól éreztük magunkat.